Tedd már fel, Evelyn. Love capra, csiszló. Egyik kezed. Jó, hát ne hülyéskedjél már, és utána hogy fogsz Nem, menni basz a már rá. halat? Na, Ne hülyéskedjél. csináld. Csináld, sógor. Rubi, Adrián. Igen, szeretek a mézest, fiúk. Merit Battyányi Béci. Nem akarja Merre magát. fogod kihúzni? Nem akarja, már 10 perce fáradt hely. Ide mi? Csak várj, ott az a gaz. Az semmi baj, én bedobom annyit a Merit. Körülbelül 4-es lesz. Azt vegye szám, Tomi. Hát jó, hát Fidelbottal jobban látszik. Féderbot kell neked már. Hát de az öcsém az meghajolt volna rendesen, mint a tücske. 4 kilósnál már nem baszik, hogy milyen bot. Pazzeg, ez nem adja meg magát. Most pazzeg. van egy- Ott van, ott van. Gyönyörű hely. Gyönyörű. Erre van a tudod. Várjál, itt van, várjál, vigyázz. Jó van, csak vigyázz benne, menjen már. Ojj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 j
oda gyere, ide gyere inkább, én ide kihúzom működni. Cseréljünk helyet, gyere ide. Ja, az átteszem fölöttetek a merítőt. Gyere itt. Jó teszed, sógor. Az itt szeded a hatalmasabb halakat. Ó, fent van a policájtok. A picsába, hogy abba. Hát menjél akkor. Ez már kint van. Gyönyörű. Na a genyokba. Tedd be. Ajjajjajjajjajjaj, ez még szebb, mint az előző. Hát ez öcsém, Adri, le a kalappa. Hú, ez fényképpen. Nyilatkozzál, bátyám. Hogy érzed magad? Mézes kukorica kell. Így kell horgászni, do picsi. Emel már meg egy picit, csak vedd fel kézbe, hogy lássuk, hogy milyen is. Nájál, szabadítsunk. Szabadítsuk ki Willit. Szegény fiú. Csak emel meg. Szedjem ki. Várjál, viszed a szatúrt. Googolj le hozzá, hogy látszódjon. Jó fajta. Jó fajta. Oké, te vagy az ember.